Megkérném lovag Bodócs Imrét és Bene Viktort, hogy fáradjanak be középre és foglalkozzanak egy kicsit egymással. Úgynevezett szabadharcot fogunk látni. Ez nem bekoreografált, itt csak spontán a két emberke a tudását felhasználja, és hát megpróbálják megkalapálni egymást úgy eléggé szépen. Hangos lesz, csörögni fog, csattogni fog, de nem ez a legszebb része annak, amit mi csinálunk, hanem a élvezetesség. Ugye lehet látni, hogy a teljes testüket használják ezeket a harcokon. Hát igen. Megsimul. Lehet látni, hogy a srácok teljes erőből dolgoznak. Itt ez konkrétan test-testre lenni küzdelem. Miután tudtak egymáson fogást találni, sokszor elő is tud fordulni, hogy a páncélom ezek összeakadnak, és ugye a fegyvervesztés a lényeg, de hát azért van rajta a páncélot, tudja használni. Innentől fogva már lehet a jó öreg. Na ugye, egy-egy. Nagy tapsot kérnénk nekik, már megérdemlik. Azt hiszem, hogy mi elfáradt, vagy nem? Ja, a jó öreg technológiai effektus az itt is működik.